Keresztmennyi asszony, te hozzád beszélek, jó kívánságoknak fonalára lépek. Hű, bűregényedek, én vagyok a szó szólója, boldog igazság, boldog föltárója. Feljött aranyszínű hajnala egednek, a mai napon életednek. Kedves Robert, megjelentetek előttem, mint Szalszek Márton község anyakönyvvezető előtt azzal a szándékkal, hogy házasságot kívántok kötni. A benyújtott iratokból megállapítottam, hogy házassági köteteknek törvényes akadálya nincsen. Ahhoz, hogy házasságkötésetek érvényes legyen, az szükséges, hogy előttem és a jelenlévő két tanú előtt külön-külön, de egybehangzóan is nyilatkozzatok házasságkötési szándékotokról. Kérdésemet először a menyasszonyhoz intézem, majd a vőlegényhez, és kérem, hogy az általam feltett kérdésre határozottan, értetően, igennel vagy nemmel válaszoljatok. Kijelenti-e ön, Hős Andrea, hogy az itt jelenlévő tréfás Robert Lajossal házasságot köt? Igen. Köszönöm. Kijelenti-e ön, tréfás Robert Lajos, hogy az itt jelenlévő Hős Andrával házasságot köt? Igen. Köszönöm. Én, mint Szalszent Márton község anyakönyvvezetője, és a jelenlévő két tanú előtte egybehangzó kijelentésetek alapján megállapítom, hogy Hős Andrea és tréfás Robert Lajos Magyarország családjogi törvénye értelmében EPSZ-től házastársak. A feleség házassági neve Tréfás Hős Andrea. Éljünk egymás mellett. Fogd meg hát a kezemet, és én veled megyek, rád bízom magamat, mert nagyon szeretlek. A férjet kérném szépen, hogy mondja utána a fogadalom szövegét. Megfogom a kezedet, és megígérem neked, hogy az élet rövös útján végig elkísérlek. Boldogok leszünk, mert nagyon szeretlek, amíg szívem dobogni fog, hozzád mindig jó leszek. Két kis árnyék fények mögött, szürke senkik nagyok között, mellék utcán álmodozó, boldog csendben hallgató. Két kis csendes, egyszerű ember, mégis miénk a nagy világ. Kéz a kézben együtt az úton, megyünk tovább. Két összeillő ember, fénylő, tágra nyíló szemmel, figyeld, elakad a hangunk, Istenem, hát mi vagyunk. Két fénysugár a ködben, jöttél akkor, és én jöttem. Látod,
így volt írva sorsunk, most élünk végre, nem csak álmodunk. Két kis fűszál dús fák között, két kis borszem hegyek mögött, völgyek még két kis virág, mérhetetlen boldogság. Ezek vagyunk, mióta csendben enyém lettél, és én téged. Mikor másra nem süt a napfény, nekünk akkor is ragyog az ég. Két összeillő ember, fénylő, tágra nyíló szemmel, figyelj, elakad a hangunk, Istenem, hát mi vagyunk. Két fénysugár a ködben, jöttél akkor, és én jöttem. Végre megláttalak téged, hát feledjük az elhúlt könnyeket. Két összeillő ember, fénylő, tágra nyíló szemmel, figyeld, elakadt a hangunk. Istenem, hát mi vagyunk, két fénysugár a ködben. Az esőt felszárítani úgy sem tudod, a szelet megfordítani úgy sem tudod. Ujjait közül a kor úgy száll, mint szürke por, és a perc hordja el. Azért vannak a jó barátok, hogy a rég elvesztett álmot visszahozzák néked majd egy szép napon. Azért vannak a jó barátok, hogy az eltűnt boldogságot visszaidézzék egy fázós alkonyon. Az álmot meg nem álmodni úgy sem tudod. Az érzést elhallgattatni